A Hajdonási Futballklub egy bajnoki meccsel indította el a szezont a Nagy Norbert Sportközpontban, ahol az ifi és a felnőtt csapat méretette meg magát augusztus 10-én. Elindult a 2024-25-ös Vármegyei első osztályú bajnokság. Ifi mérkőzéssel 15 órakor, 17 órakor pedig a felnőtt mérkőzéssel vette kezdetét a rajt. Hál' Istennek nagyon jó eredménnyel zártunk, nagy arányú győzelmet adott az ifjúsági csapatunk, és a felnőtt is behúzta ezt az első mérkőzést a friss feljutó Kaba ellen. Nem volt olyan könnyű, mint ahogy képzeltük, de esélyesként léptünk pályára, és a végeredmény tekintve, meg a játéképét tekintve szerintünk megérdemelten nyertünk. A Hajdonási Futballklub ebben a szezonban új tagokkal bővült, és többen el is búcsúztak az egyesülettől. A szezonnak nagyon bizakodva indulnak neki a játékosok és az edzők egyaránt. Nyilván össze kell csiszolódniuk játékosoknak és edzőknek, de mindnyájan pozitívan, elköteleződve és a csapatért fognak dolgozni. Volt egy kis átalakulás a csapat házatáján, volt két olyan távozónk, akikkel számoltunk, akik a koruk, illetve az elfoglaltságuk alapján Andor Kósaca, aki évekig a csapatkapitánya volt, szögre akasztotta a cipőt, illetve Fodor Janó, aki ráadásul edző is volt, ifi edző, felnőttben nagyon régóta számítottunk rá, tiszteletbeli hajdonánási játékosként tekintettünk rá, ő is abba hagyta. Illetve később majd még két távozó játékosról kellett beszélnünk, Kompár Bálintról és Pápa Szabolcsról. Sajnáljuk, hogy elmentek, valamint Ésik László kapusunk, aki harmadik számú kapusként joggal döntött úgy, hogy keres egy olyan csapatot, ahol első kapusként folyamatosan védeni fog, és ezt teljesen megérthettük és elfogadtuk. És fiatalokat igazoltuk, nem fogom név szerint felsorolni őket, az MLS adatbankjában meg lehet tekinteni. Akiket helyettük hoztunk, ugye a nagyon régi tervünk, hogy hajdonánási fiatalokat építünk be, Kurikó Milán rendre nagyon jól szerepel a csapatban, úgyhogy ő maradt, hál' Istennek, vagy ő be tudott épülni, várjuk a további fiataloknak a beépülési lehetőségeit, a szándékát, próbálunk erre tudatosan készülni, de ez egy hosszabb folyamat. Azt gondoljuk, ezért kellett keresnünk, és volt, aki segített ebben, hogy kik azok megyében fiatal játékosok, akik a saját csapatukban nem kapnak megfelelő játék lehetőséget. Itt viszont szívesen járnak edzésre, szeretnek focizni, szeretnek egy jó csapatnak a tagja lenni. És így gyakorlatilag egy kifejezetten jól edző, egy sokat dolgozó és nyerni akaró csapatot rakott össze gyakorlatilag Daróczi Péter vezetőedző. Hát nyilván össze kell szokni, tehát hogy egy új csapat építése, ráadásul a megye legerősebb ékpárja szerintem Pelles Gábor és Újvár is volt, de nekik még csiszolódniuk kell ahhoz, hogy együtt jól megtalálják kölcsönösen az együttműködés lehetőségét, és akkor szerintem csodákra lennének képesek ebben a megyében. De ahhoz, hogy ide eljussunk, hogy minél több helyi játékos épül be, ehhez az utánpótlás nevelés színvonalának kell olyannak lennie, ami ebben segít bennünket. Ezen a napon kerültek díjazásra a tavalyi évben győztes U14-es, U16-os bajnok csapat tagjai, akik aranyérmet kaptak sikerükért. Pásztor József. Korábbi U14-es, majd U16-os bajnok csapat, akik ugye megnyerték a bajnokságot, és most együtt maradnak, és az U17-es regionális bajnokságban indulnak, ami egy magasabb színvonalat képvisel. Ők a tavalyi bajnoki szereplésük után aranyéremre voltak jogosultak, és ez igazából itt van a nyakamban, amit ma a felnőtt mérkőzés szünetében adtunk át nekik, mert erre a nyáron nem volt lehetőség, akkor a nyár elején nem volt lehetőségünk, mert sokan hiányoztak. És ezzel a díjátadóval igazából megköszöntük nekik ezt a sikert, amit tavaly elértek, és egyúttal abban bízunk, és útnak indítottuk őket ebben az U17-es regionális kalandban, ahol, hogyha jól fogunk szerepelni, az egy nagy siker lenne a klubnak, és abban bízhatunk, hogy akkor onnan utána jön egy jó ifjúsági szereplés helyi játékosokkal, és onnan akkor tényleg egyre többen épülhetnének be. És az a régi vágyálmunk, hogy MB3, ha ezt helyi játékosokat tudjuk alapozni, akkor nem vágyálom, hanem ez egy reális cél kellene, hogy legyen. Úgyhogy ez az egyik szál, ezek a mai nap történései. El kell mondanom, hogy egy héttel ezelőtt, végre 20 év után a Magyar Kupában tudtunk játszani egy főtáblás mérkőzést a Salgótarjáni Bányász vagy Barátok
sportegyesülete vagy tornaklub ellen, ahol sajnálatos módon egy 92. percben kapott góllal búcsúztunk el a főtáblától, de már ez is egy jó dolog, hogy ezt legalább itt ki tudtuk magunkat próbálni. Ez egy NB3-as szintű nógrádi csapat, tehát nem vallottunk szégyent, és ezt ők is megerősítették, hogy ez nem szégyen. Valamint Mirkó Zentra tiszteletbeli taggáfogadása és díjazása is megtörtént, aki a Loki Akadémia csapatában játszik, de a helyi egyesületből indult pályafutása. Ma tiszteletbeli tagunká választottuk, illetve egy díjat adtunk át Mirkó Zentének, aki a klubban palérozódott egy rövid ideig, egy másfél-két éves időszakig, majd ezután játékos megfigyelők vették észre, hogy annyira tehetséges, hogy igazából a debreceni Loki Akadémiáján találta magát, és megállta a helyét, sőt ott is a jobbak között szerepel, úgyhogy nagyon bízunk abban, hogy ő egy hajdunálási sikertörténet lesz, és nagyon bízunk abban, hogy nem csak ő, hanem sokan követik majd még az ő példáját. Ennek a bajnoki mérkőzésnek és a diátor ünnepség megkoronázásaként ekkor tartották a már hagyományosnak mondható családi napot is. Idén már harmadik alkalommal rendezték meg az egyesületi tagokkal és a rokonaikkal, barátaikkal közösen, ahol a közösségépítésen túl a kikapcsolódás és a szórakozás is helyet kapott. Több programmal, főzéssel, akadályversennyel és csapatjátékkal készültek a szervezők. Úgy gondoltuk, hogy akkor ez az első forduló, ez alkalmas arra ezzel a diátadóval, hogy ezzel egy időben tartsunk egy ilyen családi napot, amit minden évben egyébként korábban tartottunk, vagy most már harmadik éve, ez egyfajta hagyomány. Úgyhogy a legkisebbek igazából ez a 6-tól 14 éves korosztály, hátul a szülők segítségével főztek egy pörköltet, ott egy légvárát rendelkezésre, sorversenyek, focisztak, ott az edzők segítségével, és Konyáli Dávidnak kell megköszönnöm a közreműködést. És hát majd most készülünk arra, most jelenleg gyakorlatilag a felnőtt mérkőzés után vagyunk, hogy a felnőtt csapat is igazából elbúcsúztatja ezeket az előbb említett játékosokat, akik szögelakasztották a cipőt, és gyakorlatilag útnak indítjuk ezt az idei szezont. Aki szeretné megtapasztalni, milyen egy csapat részesének lenni, annak van lehetősége a csatlakozásra. A Facebookon már most megjelent a Konyári Dávid által elkészített toborzót, vannak fényképek, egyébként a nanasfk.hu oldalon láthatóak az elérhetőségeink. A legkisebbeknek Konyári Dávid általános iskolai pedagógus egyébként, testnevelő tanár, akit érdemes keresni, de bármelyik edzőt vagy bármelyik vezetőt meg lehet találni, illetve a Facebookon is nanasfk, illetve Hajdonás Futball néven megtalálhatóak vagyunk. Próbálunk persze toborozni, az a jó, hogyha minél több gyerek tölti értelmesen a szabadidejét, és nyilván nagyobb merítésből nagy több tehetség kerülhet a felszínre, úgyhogy ebben nagyon bízunk.